Do you feel the vibes? Do you feel the vibes? No, srácok, sziasztok! Én Róma vagyok, és elkezdtem egy ilyen történetmesélőbe. Hát igen, ma volt az hatodikos lettem. Igen. Igazából figyeljetek, semmit nem csináltunk. Fogtunk, fociztunk egyet, aztán délután is fociztunk, akkor reggel. Itt erre eső volt, de már kitisztult. Szóval igen, ennyi. Akkor mit csináltunk még? Hát, rajzoltunk. Le kellett írni, vagy le kellett rajzolni ami nyáron történt velünk. El kellett mondani. Hát, körülbelül ennyit kellett csinálni. Hát, na srácok, hogyha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, vagy pedig iratkozzatok fel. Na, sziasztok!